Noha a karácsony alapvetően egy vallási ünnep, a spiritualitás napjainkban talán már kissé háttérbe szorult. Ennek ellenére jó alkalom arra, hogy megajándékozzuk szeretteinket, némi mosolyt csaljunk arcukra, kipihenjük az egész éves fáradalmainkat, hogy aztán reménykedve tekintsünk a következő esztendőre. Még akit nem is ragadott magával az ünnep szelleme, talán az is őt szán arra, hogy elgondolkozzon, mi is igazán fontos az életben. Egy karácsonyfa elképzelhetetlen lenne szaloncukrok nélkül. Magyarként különösen büszkék lehetünk rá, hiszen sehol máshol nem aggatnak ilyen édességeket a fára. De vajon hungarikumnak számít a szaloncukor? A rövid válasz az, hogy nem, mivel nem szerepel a magyar értéktárban a hivatalos hungarikumok listáján. Karácsonyfa díszként való felhasználása ugyan magyar szokás, a szaloncukor eredete azonban olyan messzire nyúlik vissza az időben, hogy történetében több a legenda, mint a valóság. A szaloncukor őse a fondán, ami francia eredetű, és már a 14. században is ismerték. A felforralt vízbe beleöntötték a cukrot, ami magas hőmérsékleten feloldódott. Ezután hűteni kezdték az oldatot, így a benne lévő cukor kikristályosodott, de folyamatosan kevergették a masszát, hogy a kristályok ne álljanak össze nagyobb darabokká. A végeredmény egy sűrű massza lett, aminek még mindig cukoríze volt, de ezt különféle módon ízesítették, aminek tényleg csak a fantázia szabhatott határt. Hogy a fondánból mikor lett szaloncukor, azt senki sem tudja pontosan, de a cukrok szemenkénti becsomagolására szintén találni egy kedves francia legendát. A 18. század végén nem sokkal a francia forradalom után Lyonban élt egy Papillon nevű cukrászmester, akinek volt egy inasa. A fiatalember figyelmét felkeltette a cukrászattal szemben lakó lány, így valahogy megpróbált bevágódni nála. Meglehetősen sajátos módját választotta az udvarlásnak, papírdarabkákba szerelmes üzeneteket írt, ezekbe csomagolt valamilyen édességet, majd ezekkel kezdte bombázni szíve választottját. Hogy ez mennyire volt sikeres, azt nem tudni, de Papillon észrevette, hogy valaki dézsmálja a készletét, és rajta kapta az inast. Megtetszett neki az ötlet, és elkezdett egyenként becsomagolt édességet árulni, a papír belső felén pedig mindig valamilyen bölcsességet vagy humoros egysorosokat olvashatott a vásárló. Ez a szaloncukorra emlékeztető, de jellemzően inkább csokoládé alapú édesség lett a Papillot, ami ma is nagyon népszerű az országban. Hogy csomagolva vagy anélkül, de a legnépszerűbb elmélet szerint a fondán valószínűleg német közvetítéssel érkezett Magyarországra a 19. század elején. Nagyjából a karácsonyfa is ekkoriban érkezett meg Magyarországra. De hogy pontosan ki és mikor állította az elsőt, arról megint annyi eltérő legenda szól, hogy inkább ne is menjünk bele. A fákra ekkoriban német szokás szerint papírdíszeket, gyümölcsöt, diót és süteményt aggattak. A fondán tehát francia, míg a karácsonyfa díszítés német eredetű, de ezt a kettőt a magyarok gyúrták egybe. De akkor miért nem fondánnak nevezzük? A szaloncukor névre is van logikus magyarázat. A 19. században a magyar polgári családok nappaliát francia mintára szalonnak nevezték. Ebben a helyiségben gyakran volt egy tálkában édesség, amiből a vendégeket kínálták meg. Mivel általában ebben a helyiségben állították fel a karácsonyfát, a szalonban lévő cukrot lógatták fel rá. Erre valamikor a kiegyezés után került sor. A szaloncukor a 19. század végén villámgyorsan elterjedt a magyar polgári otthonokban. Ha december környékén átnézed az ismerőseid social media profilját, elkerülhetetlenül belefutsz néhány műteremben készített családi fotóba, amelyen a szereplők jellegzetes, túlcsicsázott karácsonyi pulcsit viselnek. A karácsonyi csúnya pulcsi már a ünnepi jelképé nőtte ki magát, és még világnapot is kapott, minden december 3. péntekén tartják. Ki nem találnád, hogy honnan ered ez a mánia? Igen, az Egyesült Államokból. A csúnya pulcsi története a 20. század közepére vezethető vissza, amikor a kötött pulóverek még inkább praktikus, házi készítésű darabok voltak. A nagymamák által kötött, egyszerű mintás felsők a családi karácsonyok megszokott kellékeinek számítottak, és inkább a kézműves hagyományt képviselték, nem pedig a látványos ünnepi öltözködést. A gesztus, hogy valaki időt szán egy pulóver elkészítésére, akkoriban természetes része volt az ajándékozásnak. A Jingle Bells Sweaters néven futó pulóverek az 1950-es években jelentek meg először az amerikai
piacon, amikor a növekvő ünnepi kereskedelem már elkezdte formálni a szezon kínálatát. A korai darabok még jóval visszafogottabbak voltak a maiaknál, és nem arattak különösebb sikert, a széleskörű elterjedésére még több évtizedet kellett várni. A pulóver csak a 80-as években került igazán reflektorfénybe, amikor a popkultúra és a vígjátékok felfedezték a benne rejlő komikus lehetőséget. A hópelyhes, rénszarvasos ruhadarabok továbbra sem számítottak divatosnak, de jól közvetítették az ünnepi hangulatot, és elkezdtek beszivárogni a családi karácsonyokra és az irodai összejövetelekre is. A 90-es években a karácsonyi pulóverek népszerűsége némileg megtorpant. Ekkor már szinte csak az idősebb rokonok hordták vagy ajándékozták őket, és a pulcsi inkább számított kínos meglepetésnek, mint kedves gesztusnak. A 2000-es évek meghozták a nagy fordulatot. A retromániának köszönhetően már nem csak egy kínos furcsaság, hanem humorforrássá vált a régi karácsonyi pulóver. Ha láttál már karácsonykor játszódó amerikai filmet vagy sorozatot, annak szinte kihagyhatatlan eleme a plázalátogatás. Ilyenkor a szülők képesek beállni egy hosszú sorba, hogy a gyereküket beültessék a Pláza Mikulás ölébe, miközben egy zöld manójelmezes fotós megkéri őket, hogy mosolyogjanak. A jelenet már önmagában elég kínos, de a forgatókönyvírók gondoskodnak róla, hogy még kínosabb legyen. A Pláza Mikulás jelensége, sőt a jóságos ajándékhozó öregember kinézete egy ügyes marketingfogás eredménye. De kezdjük az elején. A Mikulás eredete Szent Miklós püspökhöz köthető, aki a mai Törökországban található Mira városában élt a 4. században. Hírnevét annak köszönhette, hogy ajándékokkal lepte meg a szegényeket. A legismertebb legenda szerint 3 fiatal lánynak hozományt adott, miután apjuk mindenét elvesztette, így férjhez tudtak menni. A középkorban alakult ki, hogy Szent Miklós tiszteletére a gyerekek ajándékokat kaptak december 6-án este. A jelenség fokozatosan elterjedt egész Európában, és minden népnek megvolt a maga saját nevű Mikulása. A tengeren túlra a holland bevándorlóknak köszönhetően jutott el a 18. században. Az 1820-as évek környékén jelentek meg az első karácsonyi vásárlásra buzdító reklámok, melynek a Mikulás lett az egyik főszereplője, így a jótékony, elesetteken segítő Szent Miklós képe végleg a háttérbe szorult, és átadta helyét a gátlástalan profit maximalizálásnak. A jól ismert, jellegzetes piros kabátot viselő, kissé pocakos, hosszú, ősszakálas Mikulás az 1870-es években jelent meg először. Az ábrázolás egy Thomas Nast nevű illusztrátor kreativitásának köszönhető, aki állítólag egy versből szedte az ötletet. Jó, de hogy került a Mikulás a bevásárlóközpontokba? Miután a Mikulás lényegében a karácsony nem hivatalos kabalájává vált, az üzlettulajdonosok rájöttek, hogy a szakállas bácsi vonzza a vásárlókat. Eleinte poszterekkel, figurákkal és dekorációs elemekkel hívták fel a figyelmet a boltjaikra. 1890-ben egy James Edgar, vagy ahogyan a szakmában ismerték, Jim ezredes nevű bostoni üzletember tovább gondolta az ötletet. Arra a következtetésre jutott, hogy egy élő Mikulás mégiscsak hatékonyabb lenne, mint sok poszter vagy dekorációs cucc. Ő maga vette fel a jelmezt, így köszöntötte az üzletébe betérő vásárlókat és azok gyerekeit. A beléd! A beléd! Beléd. Az ötlet óriási sikert aratott. Olyannyira, hogy bár eredetileg csak egy napra szóló spontán ötletnek indult a beöltözés, gyorsan elterjedt a hír, hogy a Mikulás az áruházban van, így a hétvégére a gyerekek már hosszú sorokban álltak családjaikkal az üzlet előtt, türelmetlenül várva, hogy találkozhassanak és beszélhessenek vele. A következő években fokozatosan megjelentek az áruházi Mikulások szerte Amerikában. De mi a helyzet a fotókkal? 1943-ban egy seattle-i áruházi Mikulás találkozón a helyi újság fotóriportere Arthur French úgy döntött, hogy megörökíti a pillanatot, amint a gyerekek találkoznak a Mikulással. Mint a modern Mikulás körül minden, ez is azonnal üzleti fogássá vált, és a fényképész $1 cserébe lencse végre kapta a gyerekeket a találkozás közben. Csak viszonyításképpen ez az $1 a mai inflációs rátát figyelembe véve ma már $19 érne, ami úgy körülbelül 6000 forint. Egy fotóért elkérni ennyit, hát azért na. 1943. decemberében French $10,000 keresett. Ez ma 187.500-at érne, ami átszámítva 61,5 millió forint. Szép pénz néhány napi munkáért cserébe. Az 50-es években egyre népszerűbbé váló bevásárlóközpontokban már nem is volt kérdés, hogy a karácsonyi szezonra leszerződtetnek egy Mikulást, és persze, ha már ott van, a pillanatot is megörökíti valaki.
1949. november 26-án a Magyar Dolgozók Pártja különös jelentést kapott, miszerint a felszabadulás óta minden évben megpróbálta a klérus a karácsonyi ünnepeket saját céljaira felhasználni. Az idei karácsony alkalmával a szokottnál is erőteljesebb támadásra számíthatunk, mivel a fakultatív hitoktatás bevezetése fokozottabb harcra késztette őket, és feltételezhető, hogy megpróbálják a tömegek vallásos érzületét ez alkalommal is felhasználni. A jelentést a propaganda ügyekben illetékes agitációs osztály fogalmazta meg azzal a céllal, hogy idézem, megakadályozzák, hogy az ünnep ürügyén az egyházak a tömegekhez, különösen az ifjúsághoz közelebb férkőzzenek. A karácsony vallási jellege különösen csípte a kommunisták szemét, teljesen betiltani azonban még ők sem merték. Helyette inkább megpróbálták átkeretezni a békért folytatott harc és a dolgozók egymás iránti szeretetének jegyében. Továbbá a párt igyekezett tudatosítani az emberekben, hogy az 1949-ben tapasztalható boldogság és jólét a Szovjetunió és a Magyar Dolgozók Pártjának köszönhető, hát ugyan ki másnak. Az elképzelések szerint december 24-e megmaradt volna családi ünnepnek, 25-e és 26-a azonban a kollektív és kötelező ünneplés ideje lett volna mesedélutánokkal, az aktivisták által kiosztott ajándékokkal és kedvező áru mozijegyekkel. 1949-ben a párt figyelmét még inkább Sztálin 70. születésnapja kötötte le, így a sajtóban megjelent cikkek inkább erről szóltak. Abban az évben a Magyar Dolgozók Pártjának államvédelmi bizottsága még december 24-én is ülésezett, melynek eredményeképpen szenteste nem Jézus, hanem a belügyminisztériumtól független államvédelmi hatóság születésnapját ünnepelhették meg. Ahogy korábban is említettem, a karácsonyt nem tiltották be. 1948-ban a Szabad Nép a címlapon kívánt boldog karácsonyt az olvasóknak. A propaganda cikkek azt ecsetelték, hogy az ellenséges kapitalista országokban milyen nyomorúságos a munkások karácsonya, és hogy a megváltást nem imádsággal, hanem a dolgozó nép harcával lehet elérni. A karácsony a béke és a szeretet ünnepeként jelent meg, vallási jelentőségétől megfosztva. A béke védelme és a szocialista államok békeharca állt az ünnepi ideológia középpontjában. Az 50-es években a hiánygazdálkodás és a beszolgáltatások ideje alatt nem kis fejtörést okozott, hogy hogyan teremtsék elő az ünnepi asztalra való ételeket. Ekkoriban jegyrendszer volt érvényben, azonban december végétől jegy nélkül lehetett kenyeret, lisztet, cukrot, tejet, vajat és egyéb iparcikket vásárolni. 1954-ben rendezték először a fenyőfa ünnepét a parlamentben, amikor az úttörők és kisdobosok egy napra birtokba vehették az országházat. A fenyőfa ünnep elnevezést leginkább a munkahelyi és iskolai ünnepségek megnevezésére használták, de a karácsonyt nem tudta kiszorítani a köznyelvből. A fenyő ünnepen természetesen véletlenül sem a Mikulás, hanem a télapó jelent meg, akinek vörös ruhája, minő meglepetés a forradalmi zászló vörösségére utalt. Az 50-es években nem csak a vásárlás, de a karácsony megünneplése is komoly kihívást jelentett, főleg ha valaki az éjféli misén is szeretett volna részt venni. A templomok csak úgy hemzsegtek a besúgóktól, akik nem csak arról írtak jelentést, hogy miről beszélt a pap, de arról is, hogy kik vettek részt az eseményen. 1952-ben Rákosi Mátyás és a pártvezetés szinte egyik pillanatról a másikra határozta el, hogy december 26-át munkanapnak nyilvánítják. Az indoklás a termelési ütem fokozása volt. Rákosi ebben is mesterét, Sztálint követte, hiszen a Szovjetunióban sem volt ünnepnap a karácsony második napja. Sztálin halála után 1954-ben ismét munkaszüneti nap lett december 26-a, de egy évvel később Rákosi megint munkanappá tette. Közvetlen környezete különös dilemmával szembesült, ahogyan a titkárnője később visszaemlékezett, karácsony előtt nem tudtuk, hogy kívánjunk-e neki kellemes ünnepeket vagy sem, és amikor megálltunk a kocsival, akkor ő mondta, hogy kellemes karácsonyt. Az 1960-as években Kádár János igyekezett enyhíteni a rákosista diktatúrán, főleg az 56-os forradalom után, így az elkövetkezendő évtizedekben a kádári konszolidáció karácsonyain a fogyasztás szépen lassan átvette a főszerepet.
Vannak olyan fényképek, melyek messze túlmutatnak egy adott pillanat megörökítésén és történelmi jelentőségre tesznek szert. Az AS8 14 23 83-as számú fotó pont ilyen fénykép, amely a sokkal beszédesebb Földkelte néven vonult be a köztudatba, és amely pont karácsonykor készült. A nem mindennapi fotó jóval nagyobb jelentőséggel bír, mint elsőre gondolnánk. 1968-ban még javában zajlott a két szuperhatalom közti űrverseny, melynek legfőbb célja az első emberes holdra szállás lebonyolítása volt. A CIA különösen aktív volt a Szovjetunió űrtevékenységének felderítésében, és kiderítette, hogy a szovjetek az első emberes holdrepülés próbáját tervezik. A hírszerzők azt is kiderítették, hogy a szovjet űrhajósok holdat megkerülő repülését 1968. decemberére irányozták elő. Mivel az oroszok igyekeztek eltitkolni a kudarcaikat, a hírszerzők sem tudták pontosan, hogy állnak az űrversenyben. A hold programjuk látszólag jól haladt, valójában komoly gondokkal küszködtek, így az amerikaiak 1968-ban is attól tartottak, hogy lemaradásban vannak. Valójában éppen fordított volt a helyzet. Az Apollo 8 űrhajó fő feladata a holdkom tesztelése lett volna, ez azonban nem készült el időben. A NASA néhány aligazgatója merész tervvel állt elő, és előre hoztak egy későbbi küldetést, így az Apollo 8-at rögtön a holdhoz küldték orbitális pályára. 1968. december 21-én sikeresen elstartolt fedélzetén Frank Borman parancsnokkal, James Lovell parancsnoki modulpilótával és William Anders holdmodul pilótával, igaz, holdkomp nem is volt a fedélzeten. Az Apollo 8 volt az első emberes űrrepülés, amely elhagyta a föld körüli pályát, eljutott a holdhoz, és hold körüli pályára állt. A küldetés során 10 alkalommal kerülték meg égi kísérőnket. Még soha nem repült ember ilyen messzire a kék bolygótól. Borman, Anders és Lovell voltak az elsők, akik saját szemükkel láthatták a hold túlsó oldalát. Értékes felvételeket készítettek az égitestről, miközben azt figyelték, hogy a későbbi Apollo küldetéseknek hol lehetnének az ideális leszállóhelyei. A fotó a felkelő földről már csak egy váratlan karácsonyi bónusz volt. A küldetés tehát nagyon fontos ismeretekkel gazdagította a NASA-t, de a közvéleménynek az Apollo 8 legfontosabb eredménye a földkelte fotó volt. December 24-én houstoni idő szerint délelőtt fél 11 körül már negyedszer kerülték meg a holdat, amikor Anders észrevette, hogy a föld éppen kibukkan a hold mögötti horizonton. Azonnal lelkesedni kezdett, és már nyúlt is a kamerájáért, mire Borman viccelődve csak annyit mondott, hogy ne fotózz már le, hiszen ez nincs is a tervben. Ezután egy hosszú, izgatott hangulatú párbeszéd következett Anders és Lovell között, amiben az előbbi egyre türelmetlenebbül kért színes filmet az utóbbitól. Végül sikerült rögzíteni a nem mindennapi látványt színes és fekete-fehér filmre is. Az űrhajó december 27-én sikeresen visszatért a Földre. A houstoni központnak nem volt megfelelő fotólaborja, sőt 1968 végén egész Dél-Texasban csak egy Corpus Christi-ben működő családi vállalkozásban tudták előhívni a színes fényképeket. A több mint 800 000 kilométert megtett filmtekercseket maga a vállalkozás vezetője, Raúl Rodriguez vette kezelésbe. Körülbelül 4 óra alatt előhívta a történelmi képeket, a NASA technikusai pedig még aznap visszatértek Houstonba. A földkelte így éppen befért a Life magazin újévi számába, ahol 2 teljes oldalon jelent meg. A parancsnoki modul helyzete miatt Anders eredeti fotóján a hold horizontja szinte függőlegesen húzódik, ezért a képeket 95 fokkal elfordították, hogy tényleg úgy tűnjön, mintha éppen felkelne a Föld. A fotó gondolatokat ébresztett arról, hogy milyen kicsik vagyunk az univerzumban, hogy mennyire törékeny a Föld, és hogy pár százezer kilométerről mennyire jelentéktelennek tűnik minden konfliktus, ami ezt a csodás bolygót tépázza nap mint nap. Nem csoda, hogy a földkeltét a következő években több környezetvédelmi szervezet és civil mozgalom is előszeretettel használta, sőt, a fénykép plusz lendületet adott ezeknek a kezdeményezéseknek. Talán még ahhoz is hozzájárult, hogy 1969-ben megalakult a Friends of Earth, 1971-ben a Greenpeace, amikor pedig 1970-ben először rendezték meg a Földnapja akciót, Anders fotója volt a központi motívuma.